THQ Nordic minőség. THQ Nordic minőséget láthattok. No. Sziasztok, üdvözlünk titeket újra itt. Szeretettel, sok-sok szeretettel. Lemaradt az első néhány másodpercről, szerintem tökéletesen meg fogja határozni a THQ Nordic Showcase-nek a minőségét az, hogy most egy 10 másodperccel ezelőtt valaki behúzott a képbe egy VLC playert, és elindította a visszaszámlálót. Zseniális, zseniális. Tehát nagyjából ezt beszéltük most Kit Zolival így pár perccel ezelőtt, hogy én nekem ezzel a showcase-szel kapcsolatban az égvilágon, nem, egyetlen elvárásom van. Gotik. Hogy ott legyen a gotik. És ez félig meddig teljesülni fog, ugyanis aki esetleg nem követte a múlt heti reflektort, és nem tudja, hogy mi ez az egész, ami most fog következni, a THQ Nordic a játékipar, nem is tudom, Besenyő Pista bácsia, aki az összes létező ilyen, még ez is létezik, fejlesztő csapatot összevásárolja, és így életben tartja ezeket a címeket. Ők fognak most a 10 éves fennállásukat meg fogják ünnepelni, mégpedig azzal, hogy 6 új játékot mutatnak be. Oh. Ugye Reflektorban visszatérő dolog, Gotikkal szoktunk poénkodni, anno Piranha Bytes csinálta, nekem ugye nagy liblingem, én nagyon-nagyon szeretném, hogy a remake, amit tavaly bejelentettek, hogy felhúztak rá egy fejlesztő stúdiót és dolgoznak rajta, az itt valamilyen szinten bemutatásra kerüljön, de ha más nem is, az minden esetre mindenképp meg fog történni, amit tudunk, tehát amit letisztáztak. Egyrészt, hogy az Alex 2, tehát az eredeti Piranha Bytes-nak a gotik spirituális örököse, ugye a Ryzen széria után, mert az volt az előző trilógia, amivel ők foglalkoztak, ez az Alex. Az Alexnek a második része itt lesz, tehát az mindenképpen bemutatásra fog kerülni. Illetve, ami még időközben kiszivárgott, hogy jó eséllyel a Destroy All Humans, ami egy PlayStation 2-es cím volt, ha jól emlékszem. Ugye ők azt felújították az első részt, és kiadták tavaly, és elvileg most a második rész pedig kiszivárgott, hogy szintén itt lesz. Úgyhogy szerintem ezzel a showcase-szel kapcsolatban nekünk semmilyen nemű elvárásunk nincs, nem fogják tudni alulmúlni magukat. Engem csak pozitív meglepetés érhet itt, mivel tudjuk, 19 fejlesztő csapatot foglal magában jelenleg a THQ Nordic és annak az anyavállalata, amik főleg kisebb stúdiók, kisebb kultikus címekkel foglalkoztak így az évek során. Ha ezekből kapunk egyébként valami nagyon-nagyon régi címnek a felújított változatát, vagy spirituális folytatást, számozott folytatást, bármilyen jellegűt, szerintem annak nagyon fogunk örülni. Közben üdv mindenki. Amire még tudok gondolni, amit megmutatnak itt még, azt most lába mutogatták elég sokat, ugye felújították a Spongyabob Bikini Bottom, Battle for Bikini Bottom játék, az is THQ Nordicos volt. Annyira szeretném, ha ilyen játékokkal lenne teletűzdelve a mai show. És ugye most őnekik az egyik stúdiójuk dolgozik egyébként egy Super Smash Bros. Ra felhúzott Nickelodeon-os szereplőkkel teletűzdelt verekedős játékon is, amit egyébként már mutogattak, előfordulhat, hogy az itt is meg fog jelenni, talán Nickelodeon All Stars néven fut, valami hasonló. Ilyen minőségű játékokra kell számítani. Tehát még csak azt sem mondom, hogy indie showcase. Ami talán nagyobb cím lehet, és itt lehet, szerintem az esetleg a Darksidersnek a folytatása. Ugye a Darksiders 3 szerintem egyébként azon kívül, hogy a trilógiának a leggyengébb darabja volt, nem volt egy alapvetően rossz játék, sőt, ez a dungeon crawleres megoldás, ami a Diablo-ra hajazott, a Darksiders milyen néven futott? 2. Nem. Nem fog eszembe jutni a neve, mindegy, fölülnézetes ilyen Diablo, Genesis, igen. Tehát az is hozzájuk tartozott. Esetleg annak a folytatása, az egyébként meglepő jó pontokat is kapott anno, meg egy kellemes meglepetés volt, egy jó pofa játék volt. Igen, Titan Quest, egy jó Titan Quest. A Titan Quest kapott egyébként tartalom frissítést, miután felújították. Konzolokra is megjelent, tehát akár azt is várhatjuk. Megmondom, 19 fejlesztő csapat, tehát 6 játék bejelentés itt.
én bárminek örülök. Tehát itt nincs meg az, ami a Sony-nál, itt nincs meg az, ami a Microsoft-nál. Fura ezt így kimondani, hogy nincsenek gyakorlatilag elvárásaink. Ez egy ilyen levezető. Ugye, aki reggel óta követ minket, volt egy 4 órás Tales of Arise szakaszunk, ahol beszélgettünk veletek, meg játszottunk egy kicsit a Tales of Arise-zal, lement a reflektor. Sorry, hogy most ilyen rövid lett, hogy csak 3 óra. Kicsivel több, mint 3 óra. Lett volna még miről beszélnünk, csak nyilván jött a THQ Nordic Event, amit megígértünk, hogy közvetítünk, ezért is vagyunk itt. És most ezzel zárjuk a napot. Ez szerintem ilyen levezetésnek tökéletes lesz. És igen, Fröccs bekészítve nálad. Szerintem most még nyugodtan ihatsz belőle, mert majd újra töltöm. A lényeg az, hogy ha a Gothicot bejelentik, akkor kocintunk egy Fröccsen, mert Balázsnak nagyon nagy szívszerelme a Gothic. És egyébként van Gothicos tetkód is, nem? Persze, csak azt nem illik most itt megmutatni. Ja, értem. Egyébként itt ugye szó volt arra, hogy a THQ Nordic nem tudja nagyon alulmúlni magát. És akkor jött eszembe, mi azért kurvára felülmúltuk magunkat, már elmondtad, hogy miért, de azért ezt hangsúlyozzuk már ki, hogy azért mégiscsak. Ennyi változott. Tehát azért mégiscsak lenyomtunk egy 4 órás Tales of Arise-t, aztán lenyomtunk egy bő 3 órás reflektort, és tudom, hogy ezt elmondta már Balázs, de basszus azért, hogy nem túl gyakori, hogy... De nincs hang. Tudom, én ne levettem. Ja. Okay. Tehát... Red's Quest. Azért nem túl gyakori, hogy 12 órákat streamelnek a Muránton kívül mások, úgyhogy, aki egyébként most is streamel. Ez milyen jó játéknak tűnik te. Kurva jó. Én imádom a rákcsálókat. És még ilyen lövöldözős is lesz, nézd csak. A Peris. Na, azt várom. Peris. Kurva szarnak tűnik, jó. Ez még csak a pre-show, majd rágyjuk a hangot, ha jön a fő-show. Amit még tudni kell, Vuk. És egyébként szerintem tök jó, hogy a THQ Nordic így döntött, a show-t elvileg Jeff Nighy fogja vezetni, az a Jeff Nighy, akinek a Video Game Awards-ot is köszönhetitek, vagy pedig a Gamescom-ot. Hát aki nézi ezeket a közvetítéseket. Most hirtelen nálam lett hang. Az kurva meglepő. Nálad nincs? Nem tudom. Ja, igen, mert innen megmegy. Ja, eddig nem volt. Nem. De lehet, hogy ezt csak én hallom, és az OBS-en keresztül... Nem, az OBS-től nem megy ki, de majd hallani fogja mindenki. Jó, majd lehalkíthatjuk, mert egyébként elég hangos volt. Jó, nagyjából ennyi. Bő 2 percünk van hátra, és én megragadom 231-en, vagy Jézusom. Ennyi embert érdekel a THQ Nordic? Szerintem erre ők se gondoltak. Bele fog dögleni a VLC Media Player, amit elindítottak. Meg szeretném ragadni mindenképp az alkalmat, hogy megköszönjem nektek, hogy ennyien itt vagytok, meg itt voltatok ez az egész napos streamen velünk, mert egy óriási élmény, hát pontosan tudjátok, ezek nem felülreprezentált dolgok, hogy itt nem tudom, mennyire nyomják egyébként, ha Tales of Arise, de a vezető streamereknél nem nagyon láttam, hogy ezzel nyomolnának. Nem értenek hozzá. Ja, tudom. Deathloop-ot játsszak, mert 10/10. Jó, okay. És a Tales of Arise-os hírünk kiismaradt a reflektorba, tehát úgy képzeljétek el, hogy végig pofáztuk körülbelül a Tales of Arise 4 óráját, majd a reflektor 3 óráját, és a reflektort úgy kellett 3 órába belesűrítenünk, hogy nagyjából egy olyan 8-9 hír kimaradt, és volt, amint csak végig rohantunk. Igen. Tehát ez valahol sokat elmond egyébként, hogy hová nőtte ki magát az a műsor. Nem, azt, hogy mennyire nem tudom gazdálkodni. Az idővel. Mindenről van véleményünk sajnos. Jó. Na, srácok, 50 másodperc van. Ugyanaz a játék, amit már régen is csináltunk. Hangpróba lesz. 1-2-3 jelleggel. Amint elkezdődik ez az egész... Sőt, igen, most is le tudnánk próbálni igazából. Lehet, hogy most kéne, nem? Ragvicsa ide a hangot. Tehát... Ja, most itt meg nincs hang, király. Már mit, hogy a visszaszámolás előbb sem volt. Jó, az már most látszik, hogy a THQ Nordic nincs a technika csúcsán. Tehát, hogyha itt mindenféle gondok lesznek a streamel kapcsolatban, nem biztos, hogy a mi készülünkünkben van a probléma. Simán elképzelhetőnek tartom, hogy ők bénáztak el valamit. Említettük, hogy fröccs lesz, hogyha lesz gotik. Most kitöltöm a rendelkezésemre álló nedűt, és fogadom, hogy ezt csak akkor fogom elfogyasztani, hogyha gotik bejelentés van. De kezdődik a műsor, 3 másodpercen belül jó szórakozást, mi itt vagyunk. És akkor szóljatok, ha valami hangos halk. Ja, remélem van hang, kéne legyen. Van. Hang milyen, srácok?
Hang rendben, semmi probléma nincs. Túl hangos. Alex, ez a Wreckfest volt. Ez nem az a... De a Millennium vagy mi az? Century. Oké, okay. Fasza. Az Comanche? Ez fondja volt. De ez kurvára kell. Biomutant, tényleg az is THQ Nordic. Hú, ez jó volt mi? Nem tudom, de tetszik. Jaj, ezt tudom mi, ez volt ez a point and click kalandjáték, ez az is német volt. Ez a Wreckfest szerintem. Ez a Wreckfestnek tűnik, igen. Az meg biztos a Motocross Madness. Az viszont Titan Questnek tűnt. Azt! Meg PS-en játszottam most, az meg egy RPG volt. Destroy All Humans. Hát nem nagyon nagy, de ki fogjuk bírni. Amikor a Murant ment, akkor nem panaszkodtál, hogy hangos. Ott volt a Genesis, a Darksiders. Crusader Kings, talán az volt. Battle Chaser, Kingdoms of Amalur! Kingdoms of Amalur DLC-t mutassatok, Spellforce-ot is. Erről beszélünk. Na, és vége. Ez volt a THQ Nordic konferencia, köszönjük, hogy velünk tartottatok. Extraterrestrial, ez a Destroy All Humans. Destroy All Humans 2 lesz. Jó, ez már nem mehet ki a YouTube-ra. Elvileg licenszelték az összes izélet, zenét, azt mondták. Így kell hangulatosan kezdeni egy showcase-t, nem? Ez remaster lesz? Remake. Ez tök jó volt, ugye? Everybody, what's up and welcome to THQ Nordic's first digital showcase. To celebrate their 10th anniversary, they wanted to share some exciting announcements and updates with you. I'm Jeff Keighley, and in the altered Darksiders, THQ Nordic is bringing back Earth's favorite destroyer, Crypto, for another round of earth-shattering, anal-probing, human-annihilating madness, this time in the 60s. In Destroy All Humans 2, Crypto's got his eyes on taking over more than just America with new easy-breezy weapons of mass destruction. Elpusztítani az emberiséget. Reprobed. Greetings, comrade. Mother Russia sends her regards. Mine's finished. It's all a haze, man. There was this little green dude, and he had this, like, big gun and a jetpack, and he really showed the man who's boss. Tossed the fuzz around, and boom!
called himself Crypto, I think? But then he put on those groovy glasses and suddenly it was all colors. And I just wanted to dance, man. Like, couldn't have stopped if I wanted to. Mind control, man. Mind control, I always told ya. And then I wake up, look up, and there he is in his flying saucer, burning whole buildings like they're just marshmallows, man. Far out, man. Really far out. Mivel játék, mert amikában ne várjatok nagy megfejtést, ez egy PS2-es játék volt. Bad trip. Make war, not love. Jó, látom, hogy ez a PS4-re. PS5, Series X, Series S. Hát ez igényli. Unreal Engine-nek tűnik. Now our next title took a 22 year hiatus. Na, 22 éves játék franchise tér vissza. That's right, Appeal Studios is bringing back Outcast. If you don't know the original Outcast, because in 1999 your feet didn't touch the ground when you ez az az Outcast, szerintem az az. De azt ugye remake az már volt egy remake. Once or twice in 22 years, az Outcast 2 lenne. You play Cutter, a former US Navy SEAL stranded on an alien planet. In Outcast 2, A New Beginning, your job is to Outcast 2. Az még nem volt, ugye ez a Nem, ez volt az a felújítás. Igen. Az Outcast 2 az új. Az új. Új, új. Adelpha is under attack, and it's your job to lead the uprising. Hú, az a maga idejében, de kurva jól nézett ki az Outcast, egy atyó úristen. Intergalactic Premiere, imádom. Ever since the ancients left us, and as far as the moons remember, Adelpha has been under Atalan's care. We are the keepers of all Yod's creations. We are home. Renounce false prophecies and give faith to our makers. If the Yods can't save us, no one will! Hú, erre kíváncsi leszek. Ez egy TPS kalandjáték volt az eredeti. Igen, és egyébként nézzetek meg például a gameplayt nyugodtan, ma már elég avétosnak tűnik, de ha megnézitek, hogy körülbelül mikor jött ki, hogy akkoriban mit jelentett a videójáték, mivel azonosították, ez a maga idejében, ez korát megelőző. Nagyon. Volt, igen. Vicc, ez egyébként, hogyha ezt most így bemutatták, és nem tudom, ez az Outcast, simán első blikre azt mondom, ez az Avatar. Kérdik? Ezért nagyon a citromsárga a pulóver. Az árulkodó. Ezért, igen. Ez is Next Gen. Next Gen. Ó, lesz belőle gameplay is. Király. Pre-alpha food is lehet. Is my home. Ez milyen kurva jól néz ez ki. Ez veszett jól néz ki. Adelpha. Wow. Na, eddig csak hallgattam, most már figyelek is. I wanted to become a Dolotai guardian. Ez úgy korrekt, nem? Hát ez így nagyon jó. Ez egy kicsit ilyen Horizon Zero Dawn-os egyébként. Van benne. Csak 20 évvel előtték. And all its creatures. Big and small. Ennyire durva lesz, ha egyszerre jelenik meg az Ubisoft Avatar játékával, és sokkal jobban néz ki, mint az. To defend against those who want to exploit its beauty.
Na jó, hát ez bőven a THQ minőség fölött van. Ez a THQ minőség. És majd ha meglátod a gotikot. A gotikot. But now, we face our greatest threat. We need all the help we can get. Cutter Slade, your friendly neighborhood invader slayer. Jó, a pre-alpha. Different planet, same problems. Szerintem azért maga az environment az kurva. Az kurva jól néz ki. In the latest game in the Expedition series. Szerintem erre kocinthatunk. Ahogy elfogyott, pedig már nincs egy gotik. Gondolta, ha lesz. Die at your command. Lead your army through Greece, North Africa and Gaul to earn respect or fear. Meet powerful leaders, pacify provinces, gather resources. Kapunk egy jó kis forexet. Nem. Play as a male or female hero. Ladies of Rome, why not? Miért csak férfi vagy nő? Mi ez, Jeff? Expeditions Rome, the die is not yet cast. Expedition Rome. Román update. Very good. Stay here. I have the best throne. Ja, ez a... Raise the alarm! Romans are within the city walls! Ez az a CRPG, ami... Hello everyone. I'm Jonas Weva. And I'm Sonat Oster. We're from Logic Artists, working on our newest game, Expeditions Rome. Expeditions Rome is a tactical turn-based role-playing game set in ancient Roman Republic right around the time of Julius Caesar. The game casts you as a young Roman noble who is forced to flee Rome, and you seek refuge in a legion, where you'll rise through the ranks and eventually assume command of the legion yourself as its legate. In our game, combat takes place on the grid, where you vie for strategic positions to overwhelm your enemy. We focused on giving each unit a wide range of skills to choose from, that allows you to really try different things and find your own way to tackle the legion combat. Yeah, our goal with designing the combat system was to make you feel like a small elite group of professional Roman soldiers facing off against the barbarian hordes. You are very well equipped, you're very well trained. You have to experiment with your skills, some of which come from your weapons and others of which come from your classes, and find the best way that your characters can work together to survive in the face of these overwhelming odds. Ultimately, it's a role-playing game, and the most important thing to us is to give you a strong, deep story full of memorable tetszik characters. Tetszik egyébként, de igen, ez inkább THQ színvonal. És nem bántani akarom egyébként, nekem tetszik right a játék. The end of the Roman Republic. Our story spans a decade. Ez engem annyira nem hoz tűzbe, bevallom őszintén. Te nem vagy ilyen RPG fan annyira. Honnan összed? Én szerettem a Final Fantasy 15-öt is. There's a real sense of the world reacting to what you're doing and the role you decide to play. Choices and consequences are a huge deal to us. We've spent a lot of time and effort making sure that even small actions you take can have surprising results. Szerintem mindig 400-an vagyunk, he. Az igen. Sziasztok. Decisions you make right at the start of the story can come back multiple times throughout your adventures. Don't kill him. He deserves worse fate than that. He should try being Cerberus himself. Killing him is the safest option. He clearly holds a lot of sway. Kocka, kérlek, Balázs, el tudod képzelni Steam Deck-en? Abszolút. This is by far the biggest game we've worked on so far. Ilyen típusú játékok egyébként szerintem nagyon jól fognak tudni működni azon a gépen. And we talked on a few things in the game, but we haven't even touched on the majority of the features. Nem ezek az MMA jobban. Managing and commanding your legion in battle, crafting items, leveling and equipping your party, or treating the injuries after a fight, or expanding your war camp to unlock new features. We haven't even talked about the music either. Our composer Tom Farnan has done a fantastic job of bringing to life all of these diverse cultures in the game. Absolutely. I still get the chills whenever I listen to the main theme. The main theme is wonderful. Another of my favorites is Cleopatra's theme, because somehow he's managed to summarize what is actually a very complex character in a piece of music, which is extraordinary. Egy klasszikus CRPG-t. Well, that's gonna do it. We hope you enjoyed. Nem nagyon volt még ilyen, akció szinten volt, igen. De CRPG nem nagyon. We do regular dev streams on Twitch, and we also have dev diaries on our community. Nézd, mi van a kocokon? Panzers. Örülnél egy új Panzersnek? Hát kurvára. Egy Panzer generálnak örülnék. Nem tudom, hogy hol vannak a jogok. PC-re jön. Sőt, ez csak PC-re van bejelentve. Kár.
The only off-road racing franchise to feature bikes, ATVs, and UTVs is back with its eighth installment, MX vs. ATV Legends. This time around, the team at Rainbow Studios wants players to know what it feels like to become a world-famous professional motocross rider, building a career, competing through a real-life MX calendar, plus story elements like invitationals and sponsorship opportunities. Norberto mondja, és kurva jó, amit mondtál. Nagyon-nagyon jó, amit írtál. Na itt volt a példa, hogy nem kifogás a Covid. Összerakták. Azt szerintem az volt az összes fejlesztő, amit ott a képen látta. És nem panaszkodtak, azt már csináltak. A THQ Nordicnál ott megvan a színvonal. Nem a franchise, nem értem, hogy ez hogy élt meg 8 részt. Alacsonyan van szerintem a megtérülés, viszont mondjuk az lehet. Az viszont jön mindenre is. Na és gameplay, tessék! Igen, tehát ilyen az MX vs. ATV. Tehát nem kell sokat várni, ez mindig egy ilyen másod, inkább harmadvonalas versenyjáték volt. Hát ez a szegény ember dörtje. Ja. Most egy csúnyán mondtam. Inkább úgy mondom, hogy Tesco gazdaságos. De fánnak tűnik egyébként. A terep nagyon szépen meg van csinálva. El lehet vele hülyéskedni, ha pontosan el. Nem rossz, ez semmi extra. És ez cross-gen lesz, ha egyszer megjelenik. Pörgetik rendesen. De viszont ezt ilyen sebességgel tolják, vagy nagyon rövid lesz, vagy nem hat játékot mutatnak be. Grand Strategy teams up with real-time strategy to bring you the ultimate chance to go back and make the tough calls in real-life situations. You might even do better than the pros, or much, much worse. Tudod, hogy az Darksider bejelentés is. Superpower 3. Te tudod mi ez? Az első kettő csinálsz. Ezt most... negatívvel mondom, hogy fogalmam sincs, hogy tippen én azt mondanám, hogy a Superpower 2 folytatása, de... lehet. Állítólag hasonlítani fog az egyre, csak kettővel jobb lesz. Because we've all had to wait, and for much too long, to be finally heard. Around this country and spreading all over the world now, what do we see? Incompetence, imbeciles, weak leaders, not able to rise up to the times. Our times. This is why, as a new generation takes over, everyone should be fully aware of one thing. Today is not about me. Today is about all of us. Today is about our movement. There are millions of us out there joining our cause. Strategiai játék. Strategiai? And it is together, bound by this cherished heritage, that we will show them who we are. We've only just begun. Jó, tudom, hogy eddig játék se kapott dátumot, ugye? LX2! Ha nem is kapunk gotikot, akkor ezzel kell beérnünk, gyerekek. Lesz LX2. Eredeti fejlesztők új játéka. Megalon is waiting for you and needs uniting. Once again, step into the Én előre iszom a medve bőrére. Jó, értem. LX2! Post-apokaliptic update! I know that an unknown foe will come soon. All my efforts to prepare humanity for this impending danger was not enough. Humans forget. We can't ignore the signs. We have to be prepared. We have to take care of ourselves above anything else. This is a war.
Echo. Don't be such a buzzkill, man. Grab a beer and relax. Listen, the threat is real. The Aware will come, and we haven't got much time left. Hogy ne töltenék neked? If we ignore the signs, there'll be no future for us. Yeah, I know. But maybe... Maybe you're getting caught up in this too. It's probably not that important right now. Kaya, I'm doing this for all of us. We have to do something. In case you hadn't noticed, I have other things to worry about. And I could really use some support, here and now. Shit. És most gameplay. Coming to you from Hemimont Games is Jagged Alliance 3. Jagged Alliance! Oh! Hú! Jagged Alliance 3! Kérlek, legyen gameplay! Vagy ahogyan a futballba mondják, ott van, bazd meg! Ivan, yes, he'll be there too. This world reacts to your decisions, and the fate of the country rests on your shoulders alone, because of course it does. Csak ne CG legyen, kérlek, gameplayt mutassatok, elég volt már CG-ből. Nagy emelje negatív. Negatív vagyok. No textual gameplay footage. Azt tudom, az észrevettem. De utána lehet, hogy mutatnak azt is, az előbb is úgy volt. Retrieving diamond. Вот дерьмо. We got them trapped. What we are gonna do now, man? Improvise. Как вам это нравится? Wow, ez kurva jó, hogy a pixeles címet átüti a... A nem pixeles. Jó? Itt van. Itt van. Ott van, bazd meg! Jól van! Oké, okay. Jó, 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 ez az. Köszönöm. Végre lesz valamit játszani az XCOM mellett. Ott a rekt. This is Igor. Igor is a great mercenary. Akarom költeni a pénzemet, mikor? Thank you all so much for joining us today. Hú, hát a great time. Nem ment a hat játék. As we are for all those upcoming games. Itt a Gothic-ra. I almost forgot. Legend claims that the wishes of those with pure hearts can be granted with a vial of mermaid tears. Are you ready, kids? Hol a Gothic-om? De izét. Gyobjatok spongyabobot, az nem kell. Ott van, basz! Jó, 80-as évek rock'n'rolljával mindent el lehet adni.
Teket tetszik ez, bassz? Valamivel be kell érnem. Nem volt Darksiders és nem volt Gothic. Szomorú vagyok. Viszont ne tudták az egészet a szűk fél óra alatt. WordPress az miért érdekel? Na mindegy. Nem volt ez rossz. Egyébként nem, nyilván nem vártunk tőle semmit. És ehhez képest kaptunk egy Jack the Lions-t, meg az Outcast 2-t. Telex. Kettőt, meg az Outcast 2-t. Nem volt ez egy rossz show. Ugye egy THQ Nordic léptékkel szerintem korrekt volt. 42 játék van fejlesztésben, 28 még mindig... Nincs bejelentve. Bejelentve. És abban lehet, hogy 27 az Gothic. Lehet. Abban lehet, jó, csak lesz egy. Srácok! Lefagyott a VLC. Srácok, azért ez is megvolt. Visszaváltod a képet? Meg ezt állítsd meg. Visszavált csak a Murantra? Légy szíves, ne. Jó, oké. Okay. Jó, srácok. Látod a chatet? Hol a Gothic? Hol a Gothic? No Darksiders. Vér Gothic. Vér Gothic. Jó, hát egyértelmű, hogy a Gothicra külön sót fognak szedni, tehát azért nem egy lépték a kettő. Nem volt kérdés. Nem. Figyeljetek, nem vártunk tőle semmit, szerintem az túl teljesítette. Ez a napnak egy ilyen kis lazás lezárása volt, jó pofa só. Kellett ennek ekkora beharangozó? Nem. Ugye láttátok, hogy most mi se készültünk ilyen egy órás kibeszélővel, még szerencs egyébként, mert az kétszeres olyan hosszú lett volna, mint a show. Szerintem ez ilyen kis mókázásnak jó volt. Egyébként mennyire meglepő, hogy maga a show egyébként, valljuk be őszintén, nem volt nagy szám. De hangulatában egyébként sokan tanulhatnának tőle. Jó volt. Nagyon sok egy kiadó van, aki egyébként simán beleférne egy fél órában az összes mondandójával. Egy faszán összerakott trélerrel. Jó, és sokat mentett azon egyébként, hogy az egészen, hogy a THQ-tól amúgy nem vártunk semmit. Persze. Tehát nyilván ennek van egy ilyen megúszás jelege, de jól látjuk, tehát mi is mindig poénkodunk a THQ-val. Szerintem, nagyjából ez a színvonal, amit a THQ tud, mi megörülünk neki. Igen. Jó. Srácok, ez lett volna már a Tales of Arise Reflektor THQ Nordic streamünk. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Köszönjük? Köszönjük szépen, mindenkinek, hogy itt voltatok velünk. Aki itt volt, mi visszavonulunk kiengedni a egész héten felhalmozódott gőzt. Köszi szépen mindenkinek, és hát reméljük, hogy minél többen csatlakoztok majd. Jövő héten pedig tartsatok velünk. Streamen is fogsz hétközbe, és pénteken pedig Reflektor. Így igaz. Várjunk titeket szeretettel. Sziasztok! Sziasztok! Csak.